Szokratész, és áthágja a törvényt, megrontja az ifjúságot, és nem hisz azokban az istenekben, amelyekben a város, hanem más új daimónok létezésében hisz. This is Athén. Megvár. Gnóti Seauton. Ismerd meg önmagad. Senki semmi igazán lényegeset nem tud. Mindenki azt hiszi, hogy tud, és én vagyok az egyetlen, aki legalább azt tudja, hogy nem tud semmit. Helyezkedik. Így fogják eldönteni, élhetek-e még, hogy legyek inkább megdöglőve. Ezt merte kérdezni az Istentől, hogy ismer-e olyan embert, aki nálam, mármint Szokratésznél, bölcsebb. És akkor az Isten azt a választ adta, nálam semmi nem bölcsebb.